Sziasztok! Itt vagyok Velencén, Nadapon és a Templomhegy tetején bandókolok fölfele. Valami oknál fogva a Templomhegy felirat az kiszúrta a szememet, mert a templom lejjebb van, a hegynek nem a magaslati pontján van, úgyhogy eljöttem megnézni, és rögtön bele is futottam a terepből kilógó hatalmas sziklákra. Hegy a hegyen nagy sziklákkal, ez se magától fújta ide a szél. Egész biztos. Ezek a kövek láthatóan nem illenek ide. Egy nagy bubli, ilyen nagy sziklák az egész hegyen nincsenek. És itt egy ponton van belőle egy rakásba, majdnem, hogy kör alakba jó. Történelmi jelentőségét ennek a helynek nem ismerem, inkább azt mondom, hogy látótávolság alapján lehet egy érdekes pont. Illetve maga ugye a térképi ábrázoláson a Templomhegy fogott meg bennem, hogy sokkal messzebb van maga a tényleges templom, úgyhogy úgy gondoltam, hogy lennie kell valaminek, és tényleg úgy van, hogy szaporodnak a kövek. Egyre nagyobb mennyiségbe fordul elő. Majdnem, hogy egy széthordott valamin mászkálok. Szinte biztos. Az a nagy kősem idevaló, ez a sok kőse idevaló, van bőven, ismét nagy. Ez fa, vagy kőkő. Na, szóval itt a legmagasabb ponton így nézünk ki. Jó nagy méret, az is. A hegy legmagasabb pontján érdekesen. Amúgy telepített erdő, ugye ezeket nem szeretem. Szerencsére volt létra, úgyhogy azon keresztül erre a lekerített erdős részre be tudtam jönni. Remélem a másik oldalon is, ahol ki szeretnék menni, ott is lesz létra. De hát az állatok valahol megoldják, hogy ha nincs út, akkor ma csinálnak. És ahogy szoktam mondani, hogy mindig az érdekes helyek vannak körbekerítve, meg mindig az ilyen helyeken van telepített erdő. Amúgy azóta se láttam ilyen nagy sziklát, csak ott fönt a hegy tetején. Tehát jól látható, hogy nyista, semmi, kő sincs. Az erdei ösvényen maradva megpróbálom megkeresni ebben az irányban is a kaput, vagy a létrát a kerítésen. Remélem, hogy lesz, mert különben aztán sétafikálok egy baromi nagyot. Na hát, nagyon úgy néz ki, hogy beszorultam. Úgyhogy mentem egy baromi nagy kört, de hát ilyen is van, hogy nincs a túloldalon kijárat, és nincs a túloldalon létre, úgyhogy így kerülés van. Na, van egy kijárat. Alakulunk. Na, mentem egy szép kört, nem sok, 7 kilométer, nem tudtam azokat megnézni, amit még úgy szerettem volna, de ilyen is van. Templomhegyen ezen a pár kis sziklán különösebb, értelmesebb dolgot most nem találtam, de ilyen is van. Szóval megyünk előre, hajrá!